Az elmúlt időszakban egészen nagy volt a napi hőingás, de a folytatásban fokozatosan kisebb lesz a legmagasabb és legalacsonyabb hőmérséklet közti különbség. Köszöntöm Önöket az M1-en, jó estét kívánok, Förhécz Adrián vagyok. Az előttünk álló 24 órában az időjárásunk mozgatórugójává a megélénkülő, majd megerősödő légmozgás válik. Kezdetben a délkeleti, majd a déli, holnap pedig már a délnyugati szelet kísérhetik élénk, a Dunántúl északi-északnyugati részén akár erős széllökések is. Ahol a soron következő éjszaka erőre kap a légmozgás, például a Kisalföldön, ott egészen enyhe idő várható. Csupán 10 fok közelébe süllyed a hőmérséklet. Még a hidegre érzékeny fagyzugos helyeken, fagypont közelében néhol az alatt mérhetjük a minimumértékeket. Éjjel és holnap a nap első felében feltyol felhős vagy derült idő ígérkezik. Majd délutántól már küszöbön lesz a változás, és nyugat-délnyugat felől egyre inkább megnövekszik, megvastagodik. Kezdetben a magas szintű, majd a közepes szintű felhőzet. Az este közelettével elszórtam, vagyis nagyjából a Kárpát-medence 20-30%-ában előkerülhetnek az esernyők, és nyugaton, délnyugaton, majd a Duna tágabb környezetében gyenge eső és egy-egy rövid életű zápor is lehet. Ezt megelőzően délután még 20 fok környékén tetőzik a hőmérséklet. A legmelegebb pontokon 22-23 fok is lehet. A hőmérséklet alakulásában lényeges változás nem vár ránk. A többnyire fagymentes éjszakákat délutánonként egészen kellemes idő váltja. 20 fok közelében tetőzik a hőmérséklet, bár a hűvösebb régiókban csupán 13 fok környékén leszünk. Ezzel párhuzamosan hol szárazabb, hol nedvesebb levegő is eléri a térséget. Így kedden, szerdán több helyen előkerülhetnek az esernyők és az esőkabátok is. Majd csütörtökön átmeneti csapadékszünet köszönt be, de péntektől ismételten csapadékosabbra fordul az idő. Hangzatos és látványos lenne, ha közlekedési lámparendszert helyeznénk a világűrbe. Nem véletlen a felvetés, hiszen számtalan műhold kering a bolygón körül. De természetesen a mögöttem látszódó animáció csupán a képzeletünk szüleménye. A kutatók más módszerekkel próbálják kivédeni a szatelitek ütközését, illetve elérni azt, hogy biztonságban legyenek egy esetleges napkitörés során. Egy olyan továbbfejlesztett közlekedési lámparendszer kidolgozása folyik, amely előrejelzi a geomágneses viharokat, kiemelten azok erősségét. Ha a helyzet veszélyes, akkor vörös jelzés lép életbe, és fontolóra veszik a műholdak ideiglenes védelmi módba kapcsolását. A sárga egy figyelmeztető állapot jelzése, vagyis óvakodni kell a lehetséges hatásoktól. Még a zöld azt jelzi, hogy minden rendben van. Juri Spritz űrfizikával és űridőjárással foglalkozó kutató szerint ezt nagyjából úgy kell elképzelni, hogy ha azt mondják, hogy 80%-os bizonyossággal nagyon nehéz körülmények lesznek a világűrben, az ugyanaz, mint a földi időjárás jelentések esetében, amikor azt mondjuk, hogy 80% a csapadék előfordulási esélye. Viszontlátásra! Az időjárás jelentés támogatója a Sípos Gép Kft.